Az ingatlan piac tavasszal a koronavírus első hullámában csak alig pár hét erejéig fagyott be. A kormány gazdaságvédelmi akcióterve első ütemének hatására rögtön megélénkült a kereslet. Az elmúlt hetekben újabb családbarát és otthonteremtési elemeket jelentett be a kormány. Ennek köszönhetően az érdeklődés nagy mértékben nőtt, a vevők azonban kivárnak, hiszen ezek csak januártól vehetőek igénybe. Egyetlen egy furcsa dolog vehető észre, ugye a csok kedvezmények miatt nagyon sokan úgy gondolják, hogy átteszik az üzleti megvalósulást a jövő évre, 21 januárjára, amelyet azért ki lehet küszöbölni oly módon, hogy előszerződéseket kötünk. Hát ez kommunikáció kérdés, hogy mennyire lehet megértetni az ügyfelekkel, ugyanis az ingatlan nem biztos, hogy meg fogja várni a jövő évet, mert más olyan érdeklődő, aki komolyan érdeklődik, az fogja, megveszi, köt egy előszerződést, és gyakorlatilag januárban lesz a véleges szerződéssel, a kedvezményekkel aktiválva az ingatlan részére. Ennek megfelelően 2021 első fél éve lehet az az időszak, ami kiemelkedő számokat generálhat. A tapasztalatok szerint egyébként, mivel az új építésű ingatlanokhoz jelenleg több állami támogatás igényelhető, az érdeklődők a nagyobb ár ellenére is inkább ezeket, semmint a használt lakásokat részesítik előnyben. Az egyelőre ugyanakkor bizonytalan, ez a folyamat gazdaságilag hosszú távon hogyan kivitelezhető. Ha az új építésű ingatlanok emelkednek, akkor a használt másodkézből történő értékesítésű ingatlanok ára is emelkedik, nyilván nem olyan százalékban, de magával viszi. Na most elértük azt, hogy ugye most a kormány az meghosszabbította és visszaállította január 1-től, visszaállította ismételte az 5%-os áfát, illetve azt, hogy még az az 5% is visszaigényelhető, illetve a csok miatt még illetéket se kell fizetni, tehát ebből adódóan megnövekedett is ismételten az új építésű ingatlanok iránti igény, amely nem azt jelentette, hogy most levitték a 27%-ról ismételten a 5%-ra az áfát, hogy ezzel olcsóbb lesz az ingatlan. Éppen ellenkezőleg az ingatlanok forgalmazói és építetői a folyamatok hatására tovább emelték az árakat, ez pedig ellentmondásokat szül. Az ingatlan iroda vezetője szerint az eladók, kihasználva az otthon teremtési politika elemeit, az új építésű ingatlanok négyzetméter árát 500 ezer forint körül határozták meg a megyében. Ez egy 115 négyzetméteres, kisebb garázssal ellátott családi ház esetében bőven meghaladja az 50 millió forintot, ami elmondása alapján messze nincs egyensúlyban a régió fizetőképességével.